Sziasztok! Két Ubiquiti terméket hoztunk nektek, amit megvizsgálunk most zsomborra. Ezek a Ubiquiti-nek a gateway eszközei. Nézzünk egy UXG Lite-ot és egy UXG Max-ot. Bontsuk ki a termékeket. A két termék aránylag hasonló, méretében és tudásában különbözik. Az egyik az egy portos, másik pedig egy 4 portos verzió ugyannak a felhasználás területnek. Nyilván a terhelhetőség és ennek megfelelően változik. Mire alkalmasak ez a két eszköz, Zsombor? Nézzük meg, hogy mit tudnak. Hát ők a Ubiquiti-nek a Gateway szériájának a két ilyen újabb eszköze, két újabb kisebb teljesítményű eszköze. Ugye Ubiquiti Gateway-ekből két főfajta van, vannak az UXG-s eszközök, meg az UCG-s eszközök. Ők az UXG családnak a tagjai. Mire különbözik ez a két család? A két család abban különbözik, hogy ők nem rendelkeznek beépített kontrollerrel, még az UCG-s eszközök azok igen, szóval igazából ők egy olyan telepítési környezetben működnek, ahol például már van egy dedikált kontrollerünk, az lehet akár egy olyan kontroller, amit mondjuk egy virtuális gépen futtatunk, vagy egy cloud keyünk például, és ilyen telepítés esetében ugye ő kvázi a core routerünként fog funkcionálni, ugye ő a gateway és az elsődleges router, ugye van a Lite és a Max, mind a kettő egy desktop eszköz, rezes portokat kapunk rajta. A Lite az egy nagyon egyszerű eszköz, itt kapunk... Meglepően nehéz. Igen, ahogy meglepően nehéz, ahhoz képest. Kapunk rajta 2 darab rezes portot, és egy USB-s C-s tápegység portot. Ami a dobozban is van helyezve, a tápegység adja hozzá természetesen Ubiquiti. Mind a két eszköznek ugyanúgy USB-C 5 volt 3 amperos tápegysége van, a Lite-nak is és a Max-nak is, szóval nem túl nagy a áramfelvétele az eszközöknek. A Lite-ton a két port az 2 darab gigás port, kapunk egy WAN portot és egy LAN portot. Ugye ők egy egyszerűbb deploymentnél tök jól működik, ahol például már van mondjuk egy cloud keyünk, meg Unifish switchünk, ott tudjuk ezt használni, mint a fő gatewayünk. A Max az már egy kicsit erősebb eszköz, több portot is kapunk, és minden port 2,5 gigabites. Alapvetően hardware-ileg amúgy nagyon hasonlóak, mert ugyanúgy ARMS chippen fut a két rendszer, viszont itt már majdnem dupla átvitelt kapunk. Egyrészt az, hogy ugye gyorsabb a portunk is, ugye 1 giga helyett 2,5 giga, másrészt, hogy a IPS-IDS képesség annak az már ilyen 2,3 gigabit körüli, még a Lite-nak csak 1 gigabit. A családi házhoz, ez még egy kis irodához például. Hát igen, például. Fel lehet használni. Ennek is meglepően nehéz a méretéhez képest a súlya, bár az ember lehet, hogy nem egy mikrotikhez vagy egy TP-Link switchhez kellene méretezni a súlyokat. Hát annál azért egy kicsit prémium kialakítást kapunk, mint mondjuk egy mikrotik vagy egy TP-Link. Mire alkalmas? Ezeken tudunk egyéb funkciókat is használni, mint egy más hasonló terméken, a Protected, vagy a TAC, vagy az egyéb ilyen Ubiquiti által használt... Nem. Ezek az eszközök, ezek csak egy céleszközök. Tehát a networkingbe használható fel. Hát igen, a networkingbe fel tudjuk venni őket, és akkor ugye igazából tud, mint lokális tűzfal, és mondjuk ilyen core router, vagy edge routerként funkcionálni. Igazából rajtuk nem futnak ezek a különböző Ubiquiti ökoszisztéma szolgáltatások, szóval nem kapunk networköt, nem kapunk talkot, nem kapunk protectet, nem kapunk access-t, azt maga a kontrollerünk fogja végezni. Legyen az mondjuk egy cloud key, vagy bármi más, ami ott lóg a hálózatunkon. Ők pusztán tényleg csak a rútolást és a gateway funkciókat fogja ellátni.
a két új gateway megtáplálás szempontjából csak USB-C-n tudjuk megtáplálni. Ugye nincsen rajta se PoE bemenetünk, se PoE kimenetünk. Nincs direkt DC-nk sem. Igen, és direkt DC csatlakozó sem. Valószínűleg cserébe kicsi lesz a fogyasztása az eszköznek, hogy nincsenek rajta. Szóval igazából ilyen extra funkciók, igazából ugye ezek nagyon ilyen cél eszközök, meg te egy olyan deploymentnek a kiegészítésére szolgálnak, ugye, ahol nem akarunk egy egybeeszközt, mint mondjuk egy UCG esetén, hogy a gateway-ünk legyen a kontrollerünk is, vagy egyéb, mondjuk a Protect szolgáltatónk, mondjuk mint például egy ODM Pro-nál, ugye ez egy kisebb, szóval így ezáltal így lehet flexibilisebb a hálózatunk. A Max azon felül, hogy ugye több portot kapunk, két vanra is lehetőséget kapunk, ezáltal ugye van egy dedikált van portunk, valamint 4 darab 2,5 G-s LAN portunk, viszont ezek közül egyet azt remappelni tudunk másodlagos van portként, ezáltal akár fail-safe vagy load balance-ként is tud funkcionálni. Garanciában a Ubiquiti Care-ben próbálja az eszközök garanciáját nyújtani, és gyors eljárást is ad a garancia bővítéshez. A OXG Lite-hoz nincs kiterjesztett garancia, ez lehet, hogy még most nincs, de jelenleg nem elérhető. A Maxhoz viszont rendelkezik, tehát a szükségetek van rá, vásárláskor kérjétek, és ez nem csak garancia időt bővíti, hanem a eljárást is gyorsítja. Mind a két termék elérhető kínálatunkban, használjátok, vegyétek. Sziasztok! Sziasztok!